Sziasztok! Ezen a napon úgy gondoltam, hogy befestem a hajamat, mert már kezdtem unni ezt a kopott zöld színt, ami még a kék hajfestékből maradt meg. Úgyhogy gondoltam, hogy befestem most más színűre, méghozzá a Stargazer fajta magenta színével. Először is hajmosással kezdtem, és utána hagytam megszáradni a hajamat levegőn, legalábbis a végeit hagytam, hogy megszáradjon, és elkezdtem kikeverni a festéket. Ehhez használtam egy fehér balzsamot, és hozzá pedig ezt a magenta színű kimosható hajszínezőt. Először is jól kifésültem a hajamat, és majd feltűztem csattal, és részenként szerettem volna haladni. És a kikevert színt elkezdtem felkenni a hajvégeimre, de időközben rájöttem, hogy nincs elég hajbalzsamom, szóval azért megpróbáltam minél jobban a hajvégeimre felkenni, mert szerettem volna egy ilyen ombre effekt hatást elérni, úgyhogy a tövei kicsit sötétebbek, és a végei pedig világosabbak. Szóval ezt a keveréket a hajvégeimre tettem, és utána a sima magenta színt, a balzsam nélkül pedig a haj közepére próbáltam feltenni. És amikor végre végeztem a hajfestéssel, akkor beraktam egy kontyban a hajamat, és vártam vele fél órát. Majd ezután langyos vízzel kiöblítettem a hajamat, és a hajvégeimet pedig kicsit samponnal átmostam, csak a legvégét, hogy ezáltal jobban kimossam a hajfestéket, és ott kicsit világosabb legyen, mint a tövénél. És ezután jöhetett a hajszárítás, ami kicsit hosszú folyamat, még felgyorsítva is,